Minden évben a legnagyobb térségi bemutatkozási lehetőséget a térségi kertészet és élelmiszeripari kiállítás biztosítja a Híres Hét Fesztivál keretében. Idén Kecskemét főterén 26. alkalommal augusztus 22. és 27. között lesz megtartva a kiállítás. Ezzel kapcsolatban beszélgettünk Hamzáné lakó Judittal, az Aranyhomok Kistérség Fejlesztési Egyesület titkárával, kiemelő című magazinunkban. Az idei évben 21 településből 16-ot tekinthetünk meg. Kedden kezdünk, mi vagyunk az első programpontja a Kecskeméti Híres Hétnek, és itt a Szökőkút környéke ugye megelevenedik. 3 órakor járja körbe a zsűri a kiállításunkat, tehát már 3 órakor megnyitunk, és 16 óra 45 perckor egy zenés térségi felvonulás lesz. 6 település mutatkozik majd be az első napon. Idén pedig újdonságként lesz egy gasztroudvar kialakítva, ahol minden nap a térség helyi ételét kóstolhatják meg az arra járók. Eddig a termékekből kisebb kóstolókat lehetett kapni, most pedig főételek és desszertek készülnek majd estére. Ez egyben egy jótékonysági vacsora is, amellyel a települések kulturális tevékenységét támogatják. A kiállításon minden nap bemutatkoznak a települések, valamint a helyi tánc vagy énekkar is fellép. Kunszálás most különlegességekkel készül, még nem mutatkozott be önállóan egy teljes faházban, és ő most egy nagyon nagyszabású kiállítással készül. A palásti pékségnek a termékeit hozza, a Júlia Malomnak a termékeit, a polyákborászatot mutatja be, amely tulajdonképpen ebben az évben is a városborát adja a Király Leánka bor képében. Tehát ők most különösen érdekességekkel készülnek. A 700 éves kerekegyháza hozza az aratókoszorúit és méz különlegességeit. Lajos Mizsa pedig önállósodásának 30 éves évfordulóját ünnepli. Ők szamócelekvárt is hoznak. A 26. térségi kertészeti és élelmiszeripari kiállítás részletes programjai megtalálhatóak az aranyhomok.hu oldalon, valamint a teljes beszélgetés megtekinthető a Kecskeméti Televízió YouTube csatornáján.